Hello, good morning, everybody, and first of all, thank you for your time in attending to this event that is really, really nice, and also organization, I think, is great. Szeretettel köszöntök mindenkit, nagyon szépen köszönjük, hogy megjelentek. Szeretnék gratulálni ehhez a nagyon nívós rendezéshez is, és köszönöm az idejüket, amit ránk szántak. Just a few words about myself. My name is Alessandro Montanarella. I'm from Italy. I'm living in the south of Italy, and I'm a freelance consultant since, this year it's 34 years, so almost to the end. Szeretne egy pár szót magáról beszélni. Alessandro független szaktanácsadóként dolgozik, Olaszországból származik, Dél-Olaszországban lakik, és az idén már 34. éve, hogy szaktanácsadói tevékenységet folytat, és főleg a déli országokban. As you can imagine, south of Italy is, let's say, part of the full Mediterranean area. And we always had to manage with the high temperature, and this is the main topic I'm going to talk today. El tudják képzelni, hogy Dél-Olaszország is a mediterránnak a része, és nekik is küzdeniük kell a forró, meleg éghajlattal, ami gyakorlatilag ennek az előadásnak is a fő vonulata. But before to start the presentation, I would like to make a little introduction for a better understanding of the presentation itself. Az előadás megkezdése előtt egy pici bevezetőt szeretnék önöknek ismertetni, azért, hogy utána mélyebben bele tudjunk menni az előadás lényegébe. You will see the presentation, there are not so many sentences, I mean not so many words, but just some pictures, because what is interesting and what I really would like to do is to stimulate discussion. So please don't take the presentation as a lesson, but just as a sharing experience moment. Majd az előadásban láthatják, hogy kevesebb szöveg, de sok kép lesz benne, és arra szerette volna kérni az Alessandro a kedves hallgatóságot, hogy gyakorlatilag azt ne tekintsék egy leckének, vagy egy előadásnak, amit majd fel kell mondani, úgymond, de szeretné, hogyha stimulálná az önök fejében is azt, hogy ez egy párbeszéd, és hogyha valakinek esetleg van ezzel kapcsolatosan kérése, akkor majd szívesen áll a rendelkezésükre. Because my job, I had the privilege to travel in different parts of the world, and the very interesting thing is that anywhere in the world, the growers have find their own perfect growing condition, and that means that there is no a universal truth in growing. But it depends a lot from the different way and the different condition. That is extremely important for understanding this presentation. Az előadás megértéséhez nagyon fontos azt leszögezni, hogy ő is nagyon sok országban dolgozik, ahol gyakorlatilag a klíma és a helyi körülmények mindenhol egy kicsit másak. Nincsenek univerzális lefektetett szabályok, vagy olyan dolgok, amit teljesen úgy vehetünk, hogy az biztos, hogy úgy van, hanem mindig az adott körülményekhez, az adott helyzethez kell igazodni a stratégiákkal. The growing success is always, let's say, a nice teamwork, never a single man show. Tehát egy igazi jó termesztés az sosem egy single man show, hanem egy igazi team munka. How many times we were talking about this during the last 10 years? Every year a new record, every year a new record. So it's a fact that the climate conditions are changing. But the question is it 2024 also the coldest
of the next 10 years? I mean, can we expect even more and worse condition? Az elmúlt 10 évnek a tapasztalatai alapján még azt mondjuk, hogy minden év más, és azt tapasztaltuk, hogy a 2024-es az a legmelegebb volt ugye az elmúlt 10 évben, de azért felteszi nekünk az a nagy kérdést, hogy de hűvösebb volt-e a 2024-es év, mint a következő 10 év lesz. Nem tudhatjuk. Tehát ezek mindig nagy kérdéseket tesznek föl számunkra a termesztésben. I am having the opportunity and the pleasure to work in this area already since 6 years, and what I am observing now, your climatic condition, it's something we did experience in Italy many years ago. So it's moving. If you see the red color on the map, it will go higher and higher. Az elmúlt 6 év alapján, amit itt a régiónkban dolgozott a szaktanácsadó úr, megállapíthatja, hogy nagyjából az következik be, ami náluk is bekövetkezett az elmúlt 10 évben Olaszországban, hogy azt megnézhetjük, hogy a piros hőmérsékleti zóna egyre inkább északra húzódik fel. So what is the point? If we think that this is something real, this is going to be worse and worse, probably we have to think to change our way of thinking during growing tomato plant, and not only tomato. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy ez tendencia lesz, és ez változni fog, akkor nekünk is meg kell változtatnunk, ehhez kell adaptálódnunk ehhez a változásokhoz, a termesztés technológiákban, ezen kell elgondolkozni. So really we cannot just stand and look the weather changing without to act. This is very important. Tehát az, ami nagyon fontos, hogy nem csak állni és csodálkozni kell ezen a változáson, hanem nekünk valamiféle akciótervet kell kidolgozni erre a változásra. Okay, but let's try to get in the let's say the discussion. As it was in my first slide, I will try to give some technical but also practical tips. Nagyon szeretnék Önöknek az előadásomban technikai és praktikus tanácsokat adni a tapasztalataim alapján. Why the warm climate has a big impact of growing? What is the real problem, the real practical problem we are having on the crop? Miért van ekkora nagy hatása a meleg éghajlatnak? Mik azok a praktikus hatások, amikkel nap mint nap találkozunk a termesztés során? Some things can looks like obvious, but it's important to underline some aspect like evaporation. Evaporation is the dynamic part of the plant growing, and wrong climate, or let's say a different climate, can have a big impact on it, and in consequence affecting the growth. Az egyik legnagyobb hatású hatás a növénytermesztésben és a különböző klímákon mindenféleképpen a növény párologtatása. Fruit setting. Fruit setting is one of the part of the growing part that is becoming a nightmare when we are getting to the high condition, high temperature condition. So the impact on this can be very, very negative for the grower. Tehát ami még nagyon-nagyon fontos, ugye a termésképződés. Ugye a termésképződésre óriási nagy hatása van a meleg éghajlatnak, hogy ez az egyik legnagyobb rémálmunk, ami bekövetkezhet a meleg éghajlaton, a rossz termésképződés. Abiotic problems, just blossom and rot is one of them, but we can make more and more, but there is a direct impact, a negative direct impact with high temperature on the quality of the fruit and of course in this case also the production. Ami még nagyon fontos, és amivel ugye szemmel láthatólag találkozhatunk, az pedig
Én bogyóvégfoltosságnak fordítottam le az előadásban, de tudjuk, hogy ez kálciumhiánynak is mondják, vagy bogyófoltosságnak. Ugye ez is a meleg éghajlatnak egy óriási nagy kihívása. We have a specialist in this room about the bees. So I mean, we all know that high temperature has a big impact on the activity of the bees that are vital for the production. A meleg éghajlatnak óriási jelentőségeben ugye a poszméhek aktivitására is negatív hatása van, ami ugye nagyon fontos a termés kötődésben. The quality of the fruit. One of the main problem when we have high temperature is the hardness or let's say softness of the fruit, which is impacting negatively the quality of the tomato. A melegnek nagyon nagy hatása van a termés minőségére is. Ugye a bogyó keménység, vagy a puhulás, ugye az is a negatív hatásai közé tartozik a meleg éghajlatnak. Last but not least, the workers. Probably the workers are let's say, the ones that are really suffering a lot in case of very high temperature, because all of you know how difficult it is to work in that condition, and especially when there is no control of the climate. És utoljára a dolgozókat is meg kell említenünk, hiszen tudjuk azt, hogy egy ilyen meleg növényházban mennyire tudnak a dolgozók szenvedni, és milyen nehéz ezeket a dolgozókat ugye rávenni, hogy esetleg ezek ilyen körülmények között dolgozzanak, tehát rájuk is nagy hatással van ez a klímaváltozás. So at the end it is a must that for optimal growing we need to control the environment, because in this way we can really support the growing in a very difficult condition. Tehát mindenképpen az optimális termesztéshez nekünk a környezetet, a belső-külső környezetet valamilyen szinten meg kell változtatnunk és kontrollálnunk kell. Okay, till now nice word. Of course, it's all we all know that we have to control the temperature, but how we can control the temperature, humidity, of course, all the related parameters like humidity deficit or vapor pressure deficit. Hogyan kontrolláljuk, hogyan irányítsuk a hőmérsékletet, a páratartalmat, a növénynek a párologtató képességét. Ugye tudjuk azt, hogy ezt mindet szeretnénk irányítani ahhoz, hogy a legoptimálisabb termesztést, legoptimálisabb környezetet teremtsünk a növény számára, de hogyan is kontrolláljuk ezeket a faktorokat. I wanted to put this picture in the presentation because it's a kind of summary of what we can do, let's say in a normal level to control the climate. I mean, this is a medium level of technology. Of course, we can go more with the pad and fan, with cooling and fans, whatever, but we always have to consider the practical part of the story. I mean, it's easy to put many systems, but can we? Persze természetesen még több és még több új rendszert rakhatunk be a növényházakba, a pad and fan, az air and energy rendszereket, rakhatunk be plusz ventilátorokat, de hát nyilván, hogy nem mindenkinek áll rendelkezésére ez a technológia, hanem abból kell kihoznunk a legtöbbet, ami jelenleg megvan. Elsősorban. Technology. We can control the climate for sure with the help of technology. Ventilation, for example. In this picture you see a continuous window. Just to give you a number, an idea, in our condition, when the temperature is very high, normally we have in a 9.6 meter an opening of 2.1 meter, which is about 20%. So
The first part, do we have to think to change in the future, of course, our ventilation setup? Tehát először is vegyük sorba, hogy mik azok a technológiai elemek, amiknek a változásával esetleg tudunk elérni a technológiában is változásokat. Először is a szellőztetés. A legtöbb növényházban, amit ő említett a Dél-Olaszországban, ugye van egy adott technológia, 9,6-os hajószélességek. Sorry, forget how high are these greenhouses? The width is 9.60, yes. so the ratio opening Yes. surface is about 20-23%. Yeah, tehát ugye 23-22%-ban nyitott ablakok, tehát jól látjuk, hogy ez egy fóliaház, és folytonosabb tetőnyitás van. If we compare with the Hungarian condition, we have a ratio ventilation covered surface which is much smaller. So again, do we need to think to a different way? Tehát, hogyha összehasonlítjuk a magyarországi növényházakkal, amelyek magasabbak, de némelyiknek ugye kisebbek az ablakok, ott kevesebb a szellőző felület gyakorlatilag. Then cooling system, we have fog system, we have pad and fan. Of course, there are useful tools to support our, let's say, climate control. Hogyha nézzük még a hűtési rendszereket, akkor lehetséges ugye a magas nyomású párásítás, illetve ez a pad and fan hűtési technológia. Ezzel is segíthetjük a hűtését a növényházaknak, mint egy lehetséges megoldásokkal. Also, shading screen can play an important role in climate control, and we have to say thank you also to them for the quantity of technology they put in the screen, different level of shading, different way of working. So for sure, it's a way to support. Ami lehetséges még technológiailag, ugye ezek az új árnyékolóernyők, köszönve a gyártóknak, akiknek különböző százalékú árnyékolási százalékú ernyői vannak, tehát ezekből is nagyobb szortimentet lehet választani, tehát ezek utólag is beszerelhetőek a növényházban. Ez is sokat segíthet. White coating or whitewashing is also something that is getting more and more interesting, because till let's say 10 years ago was just really simple chalk to put, and now we have a lot of opportunity because they can work on temperature, they can work on light, and really effective system. És a külső árnyékoló festékekben is nagyon nagy az innováció. Ugye 10 évvel ezelőtt még csak sima poralapú festékek voltak, ami mész alapú festék volt, ugye az elmúlt 10 évben viszont akkor átfejlődött ez az ipar is, hogy most már vannak ugye fényvisszaverő, akkor különböző vastagságban felvihető fehér festékek, különböző minőségűek, tehát ebben is nagy a szortiment. This is the technology, so really, and of course I'm not the specialist for this, but it can help a lot. But we have another very important tool that are our plants. Ezek a technológiai elemek, amikkel lehet szintén ugye javítani a belső kondíciót, de van egy nagyon-nagyon fontos kulcs a kezünkben, gyakorlatilag a növény. As I am really used in work in very high condition, can we put, let's say, a bit less cooling? It's too cold. I'm used in 40 plus, so thank you. So plants with their transpiration capacity and shading effect, as we will see, they became the biggest tool to control the climate. A növénynek van két olyan tulajdonsága, amivel nagyon jól tudjuk a belső hőmérsékletet szabályozni. Az egyik a párologtató képessége, a második pedig az árnyékoló képessége.
Of course, I forgot to say that any question, if you want, you can stop the presentation because being interactive, it's much more useful. Or later, anyway, the way you like, it's fine for me. Hogyha szeretne valaki közben kérdezni, az előadás közben is megvan rá a lehetőség. Alessandro bátran bátorítja önöket, hogy esetlegesen nyugodtan kérdezzenek, de utána is van lehetőség rá, hogyha az előadás után kérdezni. Transpiration. Transpiration is a very important part. As I said before, it's the dynamic part of the growing. A párologtatás az egy nagyon fontos faktor a növény életében, hogy ez egy nagyon dinamikus faktor gyakorlatilag. And of course, we not needed a specific presentation to talk about the transpiration, but is the idea that I think we have to work on to try to find a solution for cooling down the climate into the greenhouse. Lehetne beszélni nagyon sokáig a párologtatásról, akár egy tudományos előadás keretében is, de ez egy nagyon, nagyon fontos faktor, amivel a belső klímát tudjuk kontrollálni. So the first important step to control the climate through the transpiration is that we have to make sure that we have enough water, but first of all, this water has the capacity to go up and to move to the roots. Tehát nagyon fontos a növénynek az a tulajdonsága, hogy a gyökerén keresztül mennyi vizet tud felvenni, és azt a levelén keresztül elpárologtatni. So we cannot have a really very well controlled growing in high temperature condition if we don't have, for example, enough water with the right choice of the substrate that we will see, and also a root system which is able to transport the water. Tehát nagyon fontos az, majd a későbbiekben lesz róla dia, hogy megfelelő mennyiségű gyökeret tudjunk képezni, ami megfelelő mennyiségű vizet tud felvenni ahhoz, hogy azt a megfelelő mennyiségű vizet el tudja párologtatni a növény a levelén keresztül, amivel majd ugye hűteni szeretnénk a növényházat. Just to go a bit in the number that for sure you know, every tomato plant when we have about 2,800-3,000 joules needs in a very good growing condition needs about 3 liters of water per day. Tehát nagyjából tudjuk azt a számot, hogy 250-300 joule vízhez körülbelül 3 liter víz felvétele szükséges. And these are not just number. I mean, we can use this kind of information that are available everywhere also to check the status, the health of our crop. I mean, if at the end of the day a full crop is evaporating only, let's say, 3 liters per square meter, alarm bell should sound. I'm sorry, it was not in your presentation, so I have to okay, no, I mean that remember a good tomato crop yes. Needs to evaporate at least 7-8 liter of water per square meter. Tehát, hogy egy növényházi növény 7-8 liter vizet kell, hogy elpárologtasson egy nap. With all the tools we have into the greenhouse, it's easy to check this. So, for example, if we only evaporate 3 liters per day of water, there is something wrong. Tehát, hogyha csak 3 litert párologtatottál, akkor biztos, hogy valami problémánk van. So it's a way to check the health. What is important, the evaporation into the control of the climate. Tehát, hogy hogyan tudjuk szabályozni a párologtatással a belső körülményeket. The evaporation, the passage of status of water from liquid to gas is an endothermic process. It needs heat, and this it's taken from the environment.
a bit like we are when we are sweating and we are in the wind, we feel cold. Exactly that. Tehát ahhoz, hogy gyakorlatilag vízből gáznemű anyag keletkezzen, ahhoz a növénynek is ugyanúgy melegre van szüksége, amit gyakorlatilag a növényház környezetéből vesz fel, és ez a hűtésnek a folyamata, hogy elveszi a meleget ahhoz, hogy ő párologtasson. And again, just to give some number, that transpiring 100 liters, it's equivalent to a cooling power of 70 kilowatt. But please make attention, we are talking about latent heat. Tehát ahhoz, hogy 100 liter vizet elpárologtasson a növény, akkor körülbelül 70 kWh-nyi hűtőkapacitásnak megfelelő energiára van szüksége. So, importance of water. We have to make sure that the water is available, and not only the quantity, but also the quality of water. Ahhoz, hogy a növény ezt a mennyiségű vizet el is tudja párologtatni, nagyon fontos az, hogy a víznek nem csak a mennyiséget számít, természetesen megfelelő mennyiségű vízre van szüksége a növénynek ahhoz, hogy ezt a mennyiséget el tudja párologtatni, de nagyon-nagyon fontos a minősége is a víznek. EC level, so electrical conductivity, is probably the factor that is playing the most important role in the water uptake. Ami nagyon fontos a víz tulajdonságaiban, az pedig az EC. Nagyon fontos az, hogy az alacsonyabb EC a gyökérzónában az aktív, könnyebb vízfelvételt segíti elő. So let's try to make or to give an example what can be for the plant the difference between high EC level or low EC level in the root zone. Tehát nézzük meg egy példán keresztül, hogy milyen különböző LC tartományokban van a vízfelvételnek különböző szintje. When we have in the substrate, doesn't matter which kind of substrate, and we have, for example, an EC level of 5 millisiemens, it's like we want to drink a Coca-Cola with a 2-meter stroke. So we need to put a lot of pressure, negative pressure, to uptake the water. So really, like, forgive me, but it's very strong. Tehát, hogyha egy 5-ös EC-jű vízzel öntözünk, akkor a növénynek sokkal nagyobb energiát kell arra fordítania, hogy ezt a vizet fel tudja szívni. Olyan példával élt az Alexandra, mint ugye nekünk 5 méter mélyről kellene felszívnunk gyakorlatilag egy Coca-Colát, ami borzasztó nagy, sokkal nagyobb energiát igényel a növénytől is. On the other hand, when we have a lower EC like 3.5 or 4, our stroke will get shorter and shorter, so very easy for the plant to absorb and transport all the minerals that are needed for the growth. És hogyha olyan 3,5-es, 4-es EC-vel dolgozunk, akkor annál könnyebb a növény gyökerének felszívni ezt a vizet, és annál könnyebb szállítania is ugye a megfelelő helyekre. Probably on the EC level, level in the slab, EC level at the dripper, we have to spend few words because from my experience looks like there is still a bit of misunderstanding, let's say like this. Pár szó erejéig álljon meg az EC-nél. Nézzük meg azt, hogy mit jelent a gyökér környezetében, a paplanokban az EC, mert nagyon sok tévhit van erről gyakorlatilag. For example, one of the main discussion I have with the grower all the time is how do you set the EC level at the dripper? I mean, what is the philosophy and the logic behind it? Nagyon sok termelővel van erről
mélyebb megbeszélésre, hogy hogyan küldik be, úgymond milyen EC-vel küldik be a csöpögtetőkhöz a vizet. EC is a calculated value. There is no opinion about that. If we want to give a certain concentration in millimole or milliequivalent of that element, at the end we can make a sum and that will give us the value of DC. So it's a calculated value, far from a personal opinion. Ez egy tény, amit mérni lehet gyakorlatilag az EC-t. Ez nem egy gyakorlati tapasztalat, vagy akármi, de ezt ki lehet kalkulálni, mérni lehet ezt az EC-t, amivel öntözünk. And of course we can go deeper in this, but it's very, very important point. Tehát mehetünk ebbe mélyebbre is, de ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés. Very shortly on this lab, as the transpiration has really power in cooling down the climate, also the shading effect of the plant has a positive impact on the increase of temperature. Ahogyan a növények párologtató képességének is nagy jelentősége van a növényházban a hűtésnek, így a növényeknek az árnyékoló képességének is nagyon nagy jelentősége van, amit a képeken is láttunk, hogy mennyivel hűvösebbet tart egy fasor, mint ahol nincsen egyetlen egy fasor. So at the end we need to transform or to think how to change all the problems related to the high temperature in practical solutions. Tehát át kell gondolnunk azt, hogy a gyakorlatban hogyan kell megváltoztatnunk ezeket a faktorokat, hogy a legjobb eredményt hozzuk. So among all the other possibility we have to support the climate control, like wind speed, its impacting solar radiation, relative humidity, but the canopy density, the quantity of leaves, it's really a key point for the control of the climate. Természetesen más egyéb faktorok is befolyásolják a növényházban a hűtőhatást, mint a szélsebesség, a besugárzás, a relatív páratartalom, de ami még nagyon-nagyon fontos, az a tőszám, hiszen ezzel tudjuk szabályozni úgymond a tőszám szabályzással az árnyékoló hatást. I was saying before, if we think that the climate is changing, something is changing, probably we have to start to make different choices. Tehát, hogyha abban gondolkozunk, hogy a klímaváltozás eljött, ezen a területen is változásra van szükségünk, tehát változó gondolkodásra van szükségünk. Last trend, for example, is to reduce the leaf area index. The leaf area index is the surface of leaves per square meter of covered surface. A levélterület indexet tekintve, ez gyakorlatilag négyzetméterenként a levél mennyisége összeadva. So for example, like in the Netherlands now, and they have their reason to do that, because as I said before, every place in the world is different, so they are pushing much more to very low quantity of leaves, 11, 12 leaves per plant, just to push the balance to a very generative condition. Hogyha például vesszük Hollandiát, ami természetesen egy teljesen más kondíciójú környezet, mint a miénk. Ugye ők azért, hogy generatívvá tegyék a növényeket, kisebb levélfelület indexel 10-12 levéllel dolgoznak egy növényen, azért, hogy generatívabbá tegyék a növényt, és ugye ott ennek a klímának megfelelően ezzel dolgoznak. Nekik ez rendben van. Our observations are showing that if we do in that direction in summer and with high temperature condition, we will not have big success. So we had somehow
to adapt our growing strategy to the new climate condition. Tehát, hogyha mi ugyanezzel mennénk, ugyanezekkel a levélszámokkal, ebben a mi meleg éghajlati környezetünkben a nyáron, nálunk nem lenne ez ilyen sikeres, tehát nekünk változtatnunk kell ezen a stratégián. So the discussion is, do we have to move, again a discussion point, do we have to move our strategy in summer to a more vegetative balance? Tehát a mi klímakondícióink közül az egy kérdés, hogy kell nekünk vegetatívabb felé tolni a növényeket, tehát nagyobb levélfelülettel dolgozni. For example, when we have problem with virus, we have a big impact on the canopy. So this can also be, let's say, a support in these, let's say, unlucky conditions. Tehát, hogyha például van problémánk vírussal, nyilván az hatással van a fejek számára, vagy fejek számában. Here I want to put just a slide about our growing condition. It's not a story, it's a fact, and this greenhouse has not any extreme cooling effect. In this room there is people that did visit this greenhouse, and I can show you what was the difference between outside and inside. Condition obtained only with the plant cooling effect. Ez nem egy elmélet, ez egy gyakorlatból kivett példa. A baloldali fenti szám mutatja a külső hőmérsékletet, és ez a sor pedig mutatja a növényházban a belső hőmérsékletet. Ezt mindent gyakorlatilag ezt a különbséget a fent említett, vagy az előbbiekben említett faktoroknak a megváltoztatásával érték el. So to make a summary of this, I want to say that plants with bigger canopy has a much bigger power in cooling down the climate and improving all the growing parameters. Tehát amit láthatunk ezen a képen, amit akar bemutatni a kolléga, hogy a nagyobb lombbal és nagyobb párologtatási sebességgel, felülettel rendelkező növények általában ugye nagyobb a hűtőkapacitásuk, így a jobb mikroklímát tudnak a környezetben létrehozni. És kérdés az, hogy miért, mikor és hogyan kell szabályozni gyakorlatilag a lombfelületet. So again, how to practically work on this? I have to speed up a bit. Yeah. What means this slide? The yellow lines are representing the months in the year, and this is from Hungarian conditions. So we have the light going up with the peak on July. Az alsó képen a fényintenzitást láthatjuk egész évben, és ez egy magyar példa. And if we don't do anything to correct this situation, we will see the shape of the plants that will change from a normal full body plant to what we call the Christmas tree. So the plant, the leaf will get shorter and shorter going to the top. Ugye ezzel nem csinálunk semmit gyakorlatilag ezzel a fényintenzitással, csak hagyjuk úgy, ahogy van a növény, akkor egy idő után a júliusra egyre elvékonyodik ugye a teteje a növénynek, és mint egy ilyen fenyőfaszerű levélfelület alakul ki, egyre elvékonyodott kisebb levelekkel a tetején. When we see this is a strong message that we have to check, and that is the moment we have to start doing things to correct
plant canopy. Ez egy felhívás arra, hogy ezt meg kell mindenféleképpen vizsgálnunk, és valamit előtte kell tennünk a növény sűrűséggel. So walking into the greenhouse. So walking into the greenhouse, always look to the top and check if some space, free space is getting between the heads plant. Amit tehetünk előre, mindig folyamatosan vizsgáljuk a növénynek a tetején, és figyeljük azt, hogy mikor kezdenek el keletkezni azok a levelek közötti üres területek, amikor be kell avatkozni. In this light, we can see some traditional figures of growing tomato and some, let's say, different point of view. Again, it's not the truth, there is no universal truth, but if, again, there is a change in the climate and we are having trouble because that, we have to think in a different way. Ezek nem univerzális, lefektetett szabályok, nyilván minden növényházban is minden kondíciónál ezt felül kell vizsgálni, de láthatjuk ezen a dián, hogy a növény sűrűségi stratégiákat az egyes paradicsom típusoknál ugye hogyan alakították ki régebben. For example, the cherry vine is exactly the greenhouse we have seen the computer screenshot with the 43.2 degrees. It's a greenhouse with the cherry tomato, and the crop cycle is different from what you have here. It goes from March to October. Amit láthattunk az előző dián, az pont egy sari paradicsom növényház volt, ahol az a 43 fok volt ugye kint. Gyakorlatilag az a növényház egy kicsit más az ültetési idő, illetve a vegetációs idő, mint nálunk. Márciustól ugye októberig van ott növény. And as you can see here, these are the real number. Of course, will be a question about the work, because if you work 64,000 heads per hectare, it's a lot of work. But probably we have also some practical support for it. But these are the real number we are using in my area. Let's say in the area where I live. Tehát ott Dél-Olaszországban, abban a növényházban egészen 6,4 sűrűségi per négyzetméter mentek fel ebben a sherry paradicsomban, és ez volt az, ez a mennyiségű levél volt gyakorlatilag az, amelyik lehűtötte azt a növényházat a 40-valahány fokról arra a 30-valahány fokra, amit ott láttunk az előző képeken. If you multiply this by 17, which is the number of the leaves we normally keep on the plants, then you get to this number. That I know, it may look extremely high. Tehát tudja jól azt, hogy tehát körülbelül 17 levelet hagynak meg a növényeken. Ez adja azt a négyzetméter nagyságot, ezt a 108 levél per négyzetméter. Tudja, hogy ez elég extrém, de ebben a körzetben ez az, ami ezzel a árnyékoló hatást, vagy ezt az árnyékoló hatást hozza. Big interest here in Hungary is the cluster and cocktail type. We are observing, especially for the resistant variety, we had 2 years ago, let's say till 2 years ago, extremely vegetative variety that are giving the resistance. But since this year, we are observing now resistant varieties with a very generative genetic. Tehát a régi fajták, amik még nem voltak vírusrezisztensek, ugye azok inkább vegetatív fajták voltak, viszont a vírusrezisztens fajták inkább a generatíva fajták közé tartoznak. And főleg a fürtös paradicsom és itt ami a mi klímánkon megfelelő fajták.
So in this case, probably we have to start to think to a big number of heads per square meter, and 4 it's a quite high number for the TOV tomato. Tehát el kell kezdenünk azon gondolkozni, hogy mivel ezek vegetatív fajták, hogy akkor több fejet hagyjuk, és ez fogja biztosítani nekünk majd azt a levélmennyiséget, ami ezt az árnyékoló hatást hozza. Also please note that most of the time the planting density it's half of the final density, because of course we have also to think to the necessity of the work to the grower, so we cannot make just theoretic, but we have to make also practical solution, and we will see why it is important this. Tehát azt ne felejtsük el, hogy természetesen az ültetési sűrűség az mindig alacsonyabb, mint a végső fejsűrűség, és nyilván ezeket a sűrítéseket majd a munka szervezéshez is hozzá kell igazítanunk. So very fast in practical way of what we normally do when we plant the 2.2 heads per square meter and we go up to 6.4. Tehát lássunk pár praktikus képet arról, hogyha 2,5 növény per négyzetméterrel 2,5 fej per négyzetméterrel kezdünk ültetni, hogy hogyan lesz ebből 6,4. So in the first step we take increase of 50%. So what is the idea? To try to stay in a very small space when we do increase the density in order to have the impact of the crop. Tehát nagyon gyorsan először is 50%-kal növeljük ugye a fejek számát. And then this is the final way. So we repeat this. Imagine that the substrate can be 1 meter 20, for example. So we are making a modus with, let's say, consistently increase of density. És a következő lépésben olyan 1,2 méter magasan egy újabb fejet hagyunk meg. The final results, what we want to see in the greenhouse, so this green wall without space is, and again, the quantity of work it's a lot. Tehát természetesen mit szeretnénk látni, hogy gyakorlatilag egy zöld falat üres helyek nélkül. Nyilván ez a mennyiségű fejszám, ez óriási nagy munkaerőigényt is követel. But also we found it very interesting practical solution, for example, not for all the type, but for cherry tomato, mini plum, it's possible without any problem to put 2 stems with 1 wire. So imagine when we are lowering the plant, it's half of the job, and it's also half of the quantity of hooks and wires. Sari Paradicsom és mini szilva esetében egy praktikus újításuk van, hogy gyakorlatilag egy madzagra 2 szárat is tudnak felrakni. Tehát ennek az a praktikus előnye, hogyha engedik a növényt, akkor gyakorlatilag 2 szárat tudnak engedni egyszer. And this solution for some variety, it's also applied with success in your area. Tehát, hogy ez a módszer itt ebben a régióban is már sikeresen kipróbált dolog. Okay, another important point. When we have a very warm condition, do we choose for a very high greenhouse or let's say medium greenhouse or low greenhouse? Of course, low it's a bit more difficult. I don't know if I can ask what is your opinion before to go on. Mit gondolnak a mi meleg klímánkon? Mi a legjobb a magas vagy az alacsony növényház? Mielőtt tovább megyünk, kíváncsi lenne az önök véleményére. Okay, we can go on. I want to show you this. Nézzük meg akkor a továbbiakban a gyakorlati képeket.
So if we consider 8 meter greenhouse, which is quite common in the Vernon type, for example, we have a width of 8 meter, and from the soil, including gutters, including plant, etc., probably we are going to 3.8 meter. Nézzük meg gyorsan egy számítást. Ugye 8 méteres hajószélességnél, hogyha a növénynek a teteje az 3,8 méteren van, a nullaponttól ugye a föld színétől számítva. And if it's true, the cooling power of the plant related to the fall volume, it's easy to understand that in a not so tall greenhouse, we have much power in controlling the climate. I mean, of course, I'm talking in the condition of absence of very high-tech system, because if we have patent fan, if we have all the tools, probably it's different. But in normal condition, look to the ratio. Tehát, hogyha megnézzük azt, hogy hogyha a növénynek van egy négyzetméterenkénti hűtőkapacitása, akkor melyik magasságnál a legjobb ez a hűtőkapacitás kihasználtság gyakorlatilag? It looks strange, but we are observing that really best performances in summer with the high temperature are the not so high greenhouse, where we can saturate the climate with the plant activity. And the result is that lower greenhouse is better for summer for the cooling with the evaporation. Yes, with evaporation, yeah. Tehát, csak bocsánat, visszakérdeztem, tehát ebben a tekintetben, hogyha nézzük azt, hogy a növénynek a párologtató képessége hűti a növényházat, akkor az alacsonyabb növényházak azok a praktikusabbak, mert kisebb felületet von el, úgymond a fölötte lévő tér. To explain more practical, in this greenhouse, very nice greenhouse, very tall, this is the distance between the trellis and the top of the crop. Probably it's about 3 meters. Tehát ez egy nagyon modern üvegház, a növénynek a csúcsa és a rácsostartó között majdnem 3 méter magasságkülönbség. And all this volume in summer without plant, it's really difficult to control. On the other side, you see much shorter distance, so the room, the greenhouse room is full. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy a baloldali felső képen ott pedig sokkal közelebb van a növény feje a rácsostartóhoz, sokkal könnyebb ezt a házat a meleg napokon kontrollálni, mert sokkal kisebb az a felület, ami elvonja úgymond azt, amiért dolgozunk, hogy minél hűvösebb legyen bent a házban. Of course, we have to deal with the greenhouse we have. So it's just a way of stimulating discussion. There are some greenhouses like this that the only possibility is to go on the chain, and it's totally full. Tehát, hogy nyilván azzal kell főznünk, amink van gyakorlatilag. Vannak olyan növényházak, ugye, ahol nem tudunk magasabbra menni a növényel, de van, ahol esetleg még följebb tudunk menni. Not only with the plant, but we can also have other way to control the growth. Very important, and I think that in this room most of the growers are growing in hydroponics. So the right choice of substrate doesn't matter if it's cocoa, stone wool, or whatever. But we need to pay a lot of attention on this. Nagyon-nagyon fontos az, hogy megválasszuk a megfelelő közeget, teljesen mindegy, hogy ez most kókusz vagy más közeg, de nagyon sok figyelmet kell fordítani a közegnek a megfelelő választására. And of course, next to that, the propagation strategy. És természetesen ez mellett, ami a legeslegfontosabb, az a megfelelő öltözési stratégia kialakítása. Choice of the substrate. Density of the substrate has a strong impact on the saturation point, how much water it can contain.
And in the average we can move from 60 to 80% of water content during cultivation. Ami nagyon fontos a sűrűség, a közegnek a sűrűsége, ami ugye nagy hatással van a telítési pontra, amely közegtől függően 60 és 80% között változhat. It's not going on. I don't know. Probably over. Yes. And fiber orientation. Fiber orientation, this is more related to artificial substrate like stone wool. They have a big impact on the reactivity of the substrate, which is very interesting when we want to change the water content into the substrate. Tehát nagyon fontos a szál összetétel és a minősége is, ugye nagy hatással van ennek a közeg reakció képességére. Okay, thank you. What we see in this slide, a kind of orientation map. It's an idea. We know that the tomatoes are big fruits. Genetically, they are more vegetative, and that's why we use less plant per square meter. Tehát, hogyha általánosan megállapíthatjuk, hogy minél nagyobb egy termés, annál vegetatívabb a növény maga. És, and also we see that when we move to a region, cold region, that can be North Europe or South Europe or whatever, we are going to more generative conditions. So it's very important we take the right substrate that can balance this. Tehát, hogyha a hűvösebb régióról megyünk a melegebb régiókra, mindenképpen itt is figyelme kell vennünk azt, hogy milyen közeget választunk. Of course, there is no one type of substrate which is optimal for all the season, because if we take something that is very good for planting time, maybe it will give you some problem in the full summer. So we have to choose, in my opinion, the right substrate for the most critical moment of your area. Tehát természetesen a termesztés során sem mindig optimális annak a közegnek a választása, amit kiválasztottuk, mert nyilván van a közegünk mondjuk megfelelő az ültetési időre, de mondjuk esetleg a kritikusabb időkre nem. Ezért azt javasolja, hogy mindenféleképpen arra az időszakra válasszuk a közegnek a minőségét, ami a legkritikusabb, és itt ugye a meleg-nyári periódus. Irrigation strategy, we say that it's also extremely important. Okay. The wetting cone. What is the wetting cone? The wetting cone is the profile wetted by the water every time we do an irrigation. And the angle of the cone is extremely important for the uniformity of refreshing the substrate. Ami nagyon fontos faktora az öntözésnek, az a nedvesítő görbe, úgy én így fordítottam le, azt, hogy hogyan nedvesíti át a közeget az öntözésünk. So, when we give a small dose, then we can calculate what is a small dose or a big dose. We will have this refreshing of the substrate, so very small. Tehát alacsony dózissal nagyon kicsit áztatjuk át a közeget, úgymond. Then, on the other way, when we give a big dose, the water will go straight to the bottom, bringing the roots, and this is the most common thing we see. So please open the slab, inspect. If there are too many roots in the bottom and less on the side, you need to correct something. Tehát amit általában itt el szoktak követni a termelők, azt, hogy túl nagy adagokkal öntöznek, ami azt jelenti, hogy a gyökerek azok mindjárt leszaladnak a paplonnak az aljába, ezért azt kéri a szaktanácsadó úr, hogy nyissuk meg a paplont, nézzük meg, hogyha túl sok gyökér van a paplon aljánál, akkor öntözési stratégiát kell változtatnunk. When we use the correct source, we see that the cone is much bigger, so refreshment
of the substrate is optimal, and the wider is the cone, more uniform is the distribution. Tehát változtatni kell az öntözési stratégián azt, hogy sokkal egyenletesebb legyen a gyökér elosztás a paplomban. Is this only theory? No, it's not. And wetting on, the next one please, it's a reality, and it's something we can control just by using the right calculation of the dose. Calculation that is different from every greenhouse, from every grower. Tehát ez nem csak elmélet, ez már gyakorlat is, tehát láthatjuk azt, hogy lehetséges egy jó öntözési stratégia kalkulációval az, hogy hogyan számítsuk ki a növény vízigényét ahhoz, hogy ez a gyökér struktúra kialakuljon. So this is a way to calculate. Of course, there is a bit short of a time, but maybe you can take a picture and we can discuss it later. So in every condition we measure the full volume of the substrate, we divide it for the number of the dripper, and we apply a dose of 25 mils per each liter of substrate supplied by one dripper. Yes. Arra kérte önöket, Alessandro, hogy fényképezzék le ezt a számítást. Minden növényházban és minden növénykiosztásban és minden körülmény között ugye ez változik, de ami gyakorlatilag az alaptétel, hogy 25 ml víz mennyiség per összközegliter per gomba az, ami a sarokszám. Just one point, 25 milliliters in this way of calculation means 2.5% of the volume of the substrate. Tehát körülbelül ennél a kalkulációnál az összközeg 2,5%-ára jön ki az összvízmennyiség. Next one. Thank you. So, the daily dynamics. There are four extremely important moments in one irrigation day. The wet up period, which is the moment in which we refill the substrate after the water loss during the night. Tehát a napi dinamika is nagyon-nagyon fontos. Az nagyon fontos, hogy hol van az a napi reggeli indulás, amikor a éjszaka elvesztett vizet elkezdjük visszapótolni, az úgymond a felébresztése a növénynek. Second period, the old period, it's a very easy moment for the control of the EC. The plant is extracting source, so the level of the EC is kept by control by the plant. Tehát a következő periódus az a megtartás. And third period is the critical moment for the EC control, so it's a period that we call flush. Ami nagyon következő, a harmadik periódus az a EC kontrollálása, amit ugye árasztásnak nevezett el, nem tudtam jobban lefordítani. Fourth period without irrigation is very important because with the quantity of water we lose, we can control the steering on the plant. So high temperature, much less dry back during the night. Tehát nagyon fontos utána ugye a visszaszárítás a növénynek éjszaka, ami gyakorlatilag ugye a drén mennyiséggel lehet visszakontrollálni. This is a way, if you can go on one by one, just to show a little bit what we are doing, and this is the way we are controlling the wet up, and in the morning till the saturation, then the drain starts. Tehát ez minden növényháznál egyedi, ezeknek a beállítása, gyakorlatilag ugye az öntözés megkezdésétől a drain megjelenéséig eltelt idő, illetve a közegnedvesítés. Then we go into the second period where we don't need too much drain because again the seeds controlled by the plant. A következő szakaszban ugye nem kell túl sok drain, mert a növény az magát szabályozza.
And we go into the third period. This is interesting because if we ask anybody what is the optimal percentage of drain, it's 30-35%, they will answer. Tehát, hogy a napi, a leghosszabb periódusban kérdés, hogy mennyi a drain, általában azt, hogy tud mondani, hogy 30-35%. But the explanation is in the number. If we wait for a 2% of dryback and we give a dose of 3%, that is 30 milliliters, 1/3 will go drain after saturation, and this is exactly the explanation of the 33% of drain and the reason that's why it works. But we can go deeper maybe later in a private talk. Hogyha esetleg valakit ez a táblázat majd mélyebben érdekel, akkor kint meg tudjuk beszélni a részleteket, úgymond. Any computer, any software we have, this is a reader, but Priva also, Hogendorn, you can you can build this graph. And it's very interesting because you can align the joule curve with the number of irrigation. For example, here in the morning we have the double part dry back of the night and energy for plant activity. So bármelyik klímakomputeren ugyanezt a grafikont ezt meg tudjuk nézni. Ugye a besugárzás és az öntözési stratégiákat tudjuk összehasonlítani, hogy a reggel időben sokkal többet, rövidebben öntözünk, mint napközben, hogy visszanedvesítsük az éjszaka felvett vizet a közegben. I really want to thank you for your attention and apologize if I took a few minutes more. And I hope that I gave my little contributes to your business. Thank you very much. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, és elnézést kérünk, ha egy kicsit hosszabban igénybe vettük a figyelmüket. Köszönjük szépen!